mi a helyzet, boys and girls? What's up? Üdvözlök mindenkit, valamiért a YouTube chatem most nem akar működni, úgyhogy ezt megpróbálom meg abba guzálni. I don't know. Why? Szóval szevasztok! Ma mindenről is lesz szó, de egyébként főleg azokról, amiket beküldtetek, illetve szeretnék beszélni egy pár dologról, ami a Hunterékkel kapcsolatos. Üdvözlök mindenkit! Szia Luca, köszi szépen, hogy itt vagy. Egyszerre double stream nyomod. Szavasz Hulix. Te is úgy láttam lassan streamelsz, G. Köszi Surda. Köszi Sirup. Let's fucking go! 11 egymás követő hónap. Holy shit. Holy moly. Szevasztok. Nem tudom, mi baja van amúgy a YouTubobnak. Hell yeah, B-turbós videó? Miért magadról csinálsz videót? Hús legyen. No active group source. Are you fucking dumb, bro? What is going on? Szevasz, Zsörzs. I don't fucking know, bro. Megpróbálom újra. Channel name, not username. Ezt megpróbálom beállítani, srácok, amúgy. Mielőtt itt még tovább megyünk. Remove group, remove from group. Hey. Okay, bro, chill. Friendly fire is not tolerated, Turza amúgy. Neked is Narez. Guys, please. Behave. Okay, remove group. Fuck you, man. Itt van-e, bazd meg? Activate. Fuck off. Kösz. Get easy way. Something went wrong, érted? A YouTube-bal van a baja, bazd meg. Crazy, bro. Sose volt mosógépem. Nem kell, én kézzel mosok, basz meg. Pillanat. Jaj, ne! Ha ilyen rossz dolgokat írtok, akkor letörlöm magam, és akkor bazd meg, Arcade a srác neve. Strapacska. Kis cuki. Nagyon aranyos ez a kis cica amúgy. Tételem. Köszi, Husi! Az én lépcsőházamban sokkal jobban hangzik, amúgy ezt hidd el nekem. Sokkal jobb a hang. Köszi, Husi, let's go! Köszi, George, huge fucking W, boys. Discord a srác neve. Őrület, fiúk, őrület. Na figyeljetek, amiről szeretnék ma beszélni. Egyébként elkezdtem ugye összegyűjtögetni azokat a dolgokat, amiket írkáltatok, hogy mi az, amire szeretnétek, hogy reagáljak. Természetesen egyre több minden van. Nyilván nincsen időm, ha egyébként full-time csinálom, akkor nyilván több lehetőségem lenne, illetve valószínűleg akkor majdnem minden nap lenne stream, és majd megígérem, hogy lesz is ilyen. Írtátok ugye nekem megint XP-t,
Rám írt a Magyar Szemétnek a csapata, aki csinálja ezt a Magyar Szemét című cuccot, ez a magyar szószpark gyakorlatilag. Backrooms sorozatot is írtátok, amire szeretnék most reagálni, ez most felkeltette az érdeklődésemet, sőt, illetve ezt nem is ti írtátok, hanem én láttam egy ilyen videót. És remélem, hogy nem fog megharagudni, hogy most erre reagálok, mert nem az a célom, hogy itt bárkit is ellehetetlenítsek a videózástól, csak olyan furán volt ez prezentálva ez az egész, és ez engem kicsit zavart. Mandala katalóg, Roblox harmadik rész Bandi. Burian Fannira is írtátok, hogy reagáljak. Joe Bonhalo, azt hiszem az egy játék. Emma történeteit is beküldtétek. Meg meddig tudok egy edzőteremben élni? NGT Noel, azt is majd megnézzük egyébként, mert azt is küldtétek, hogy mennyire megír egy reakciót. I mean, alright. Ha te mondod G. Na. Huge fucking W, Gorion, köszi szépen. Köszi. Dolgozol streamelésen kívül? Dehogy is. Munkanélküli vagyok, masszív munkanélküliség van, G. Oké. Jó van, akkor ma az telepítés az lesz majd. Kösz szépen. Szia mindenki, sziasztok! Helyzetek? Na kérem szépen, az is lesz, ígérem, az is lesz. Majd mindenféle telepítős stream. Yes. Windows 12 telepítős stream. Na kérlek szépen, srácok, amire én szeretnék ma reagálni mindenképp. Üdvözlök mindenkit. Igazából ez egy 13 perces videó, god damn fucking damn. Hogy ez kicsit hosszabb. De akkor csináljuk azt, hogy reagálok erre a videóra. Beszélgetünk róla. Ismét Hunterékről van szó, úristen! Holy moly, bro! Úgy van, Zsörs, köszi szépen, ismét. 41 000-en látták ezt a videót, hölgyeim és uraim. Bocsánat, a D betűs szót, meg az M betűs szót, azt nem szabad kimondanom. Lényeg a lényeg. 41 000-en látták ezt a videót. Tényleg megéri csak a pénz miatt? Hunter, Vance 30, Noel, Kis. Igazából... Kíváncsiak vagytok, hogy mit mond? Ugye mondhatjuk szerintem 100%-osan, hogy Hunrix gyakorlatilag elindította ezt a fajta hunteres, vagy inkább reneszánszát éli Hunrix után ez a hunteres szitu. Ez a videós 8 éveseket feláll. Úristen, bro, úristen! Kiszedted a izéből. Fucking hell, bro. Ja, itt volt a rival, azért mondtam, bedobta nekem. És utána egyébként egyre többen elkezdték ezt csinálni. Thor is csinálta, azt hiszem. Neki is volt egy ilyen viszonylag rövid videója erről az egészről. Átvert téged Hunter sötét titka. Hunter, szerintem nem kell Holy 8 perc, érted? Holy 8 perc, gyerekek. Fucking hell. Sztrájkokra, mert beleraktad a profilképbe? Itt valami Itt a mastermind, a nagy mastermind. És akkor már arról nem is beszélve, ami pár évvel ezelőtt történt, hogy amikor beszkripteltétek azt, hogy ugye egy másik youtuber, a Hunter bandából ugye eltűnt. Mivel ugyebár ezzel nagyon sok engagementet és mindent generálva, ami nyilván egy... Volt egy olyan szitu egyébként, ezt hallottam, hogy Hunter nem fizette ki azokat az embereket, azokat a gyerekeket, akik ezekben a táborokban nyertek ellene. Is this real? Több forrásból is azt hallottam, hogy ez real. Hype ládát ki tudom nyitni. Jesus fucking Christ. Better up. Okay, bro. What the fuck is this? Köszi. Szóval.
Ez a lényeg. És tudatomra jutott, vagy nem is tudom, hogy mondja, hogy kell ezt mondani, tudomásomra jutott, hogy ugye most a játékával kapcsolatban sem fizetett ki embereket. Ezzel nem fogok soha egyetérteni. Annyit már megbeszéltem, egyébként írtam Hunternek egy Insta üzenetet, amire szerencsére válaszolt, megbeszéltük a nézeteltéréseinket, elmondtam neki, hogy többször is túltoltam ezt a szituációt, többször elvittem olyan irányba, ami nem volt helyes a részemről, de ezt ugye már egy másik streamben is elmondtam, és ő igazából ezt elfogadta, nem fogom szó szerint idézni. Megbeszéltük, figyelj, mondtam, hogy csinálj, amit szeretnél, ami boldoggá tesz. Én nem fogok egyetérteni azokkal a dolgokkal, amiket csinálsz, legalábbis nagyon sok mindennel, de mondom, csináld azt, amit szeretnél. Peace and love. That's it. Ez most megint egy olyan szitu, hogy én nem tudom elfogadni azt, hogy majdnem 500 000 feliratkozóval nem fizetsz ki, vagy nem fizet ki Hunter olyan gyerekeket, akik nyernek ellene, érted? És nem tudom, hogy miért, hogy el van felejtve, vagy ennyire nincs odafigyelve rá, vagy direkt, de nem hiszem, hogy azért nem hinném, hogy direkt, mert hogy egyszerűen nem tudom elfogadni azt, hogy ennyire le van szarva. Na mindegy. És most sajnos tudomásomra jutott, hogy állítólag akik szupervájzolták az ő játékát, a mostani Roblox játékát, amire ugye reagáltam is, ott sem lettek kifizetve ezek az emberek, ami nagyon szomorú. Ezt nagyon szomorúnak találom, hogy tényleg kiszedsz belőle nem sok pénzt egyébként, ahhoz képest. Ezek belsős információk, és nem mondom azt, hogy ez 1/1 így van, de hogy Hunter kiszed nem egy olyan sok pénzt ebből a játékból. Nem fogok túl sok mindent megosztani ezzel kapcsolatban. Lehet, hogy majd még később készül róla egy videó. De bárkinek van bármilyen belsős infója, azt szívesen meghallgatom. És nem fizetsz ki mondjuk, tegyük fel, pár 100 000 forintot, vagy érted? 50 000, 100 000 forintot nem fizetünk ki. Baszki! Ez... Nem is tudok erre mit mondani. Tényleg. Na, hát ez elég szomorú. Gorion. Pont ez a baj. Pont ez a baj, hogyha ugye ez nekem is feltűnt, hogyha most ott nincsen elég játékos, akkor ugye egyedül nem tudod játszani. És nem tudom, hogyha én Robloxon csinálnék egy játékot, bármennyire is híres, vagy ismert vagyok az interneten, akkor is, mivel a Roblox az úgy működik, hogy egyébként minden játék az ilyen időszakos. Tehát mekkorát ment a Grow Garden? Borzasztó nagyot ment a Grow Garden. Azóta senki nem játszik vele. Most már valami új néven van, hogy Grow Garden 2. Érted? De hogy ez mivel jobb? I don't know, bro. Szóval ebből a szempontból tényleg nem fogom megérteni egyszerűen, hogy miért nem lehet kifizetni. Tehát, hogy ez egy olyan dolog, amiről tényleg most csináltam videót B-turbónál. Tehát, hogyha ez kiderülne egyébként, ez ki lenne leakelve, akkor egy dolog miatt egyébként nem lenne belőle neki semmi baja, mert gyerekek nézik, és a gyerekekhez nem jutnak el ezek az információk. Én több embertől, meg több helyről hallottam azt, hogy ő egy tök normális gyerek, és én ezt nem is tagadnám egyébként, úgyhogy nem találkoztam vele. Én biztos vagyok benne, hogy ő egy tök normális gyerek. Csak ezt, amit az interneten produkál, azt szerintem káros. Ennyi. Igazából ez volt mindig is az én véleményem. Nyilván, és akkor itt jön az, ugye, hogy nagyon-nagyon sokszor túlzásba vittem ezt az egészet, de akkor már tényleg nagyon felkúrtam magam ezeken a hülyeségeken, amiket ő csinál, és nyilván szeretném felhívni erre a figyelmet, hogy egyébként az, amit csinál, az káros, attól függetlenül őt magát, mint embert soha nem állt szándékomban tönkretenni, és persze lehet azt mondani, hogy
hogy hát jó, de amikor csinálsz egy videót valakiről, akkor bizonyos szempontból őt magát teszed tönkre, de szerintem ez nem igaz, mert simán át tudsz állni egy másik tevékenységre, úgy értem, hogy a YouTube-on belül. Tehát te, mint véleményvezér, te, mint egy óriási nagy tartalomgyártó, mint Nessai, vagy The VR, vagy Videomania, vagy akárki, ezek az emberek természetesen át tudnának állni egy adott formuláról egy másikra valószínűleg, mert van egy követőtáboruk, mert nagyon-nagyon sok ilyen mi történt videómban, ugye megbeszéltük, vagy elmondtam, hogy is mondtam, hogy ugye nem egy adott játékot, vagy bármi mást néznek az emberek, vagy egy ilyen trendet, hanem ugye az adott karaktert nézik, vagy az adott embert, aki a karakter mögött van. Mint hogy például rengeteg nézője lenne valószínűleg a The VR-nak, hogyha egyébként a My Little Pony-val játszana, szóval, mert arra kíváncsiak, hogy Pisti például, vagy Jani hogy reagál bizonyos dolgokra. De ezt csak én gondolom így. Ja, szóval ezt valahogy, ezt nem fogom megérteni. Viszont valamit megköszönt nekem, amit egyébként a mai napig tartok, tavaly is egyébként, amikor erre a Samsung Gamer Summer Campre reagáltam, akkor ugyanúgy feljött ez a téma, írtátok ugye nekem itt csevegésben, hogy mennyire kibaszottul kurva drága a tábora. De már akkor sem értettem, hogy miért írjátok ezt. És utána néztem, és nem. Gyerekek, kurva drága táborok vannak egyébként, és most ebben a videóban, per streamben meg fogjuk nézni ennek a hátterét. Igazam van-e, vagy sem. Aztán persze, hogyha nincs igazam, akkor meg fogom változtatni egyébként a véleményemet, ha meghazudtolom önmagamat, de én most azt mondom, hogy ez a 72 000 forint per fő, ez nem drága, srácok. És el is fogom mondani majd, hogy miért. De előbb reagáljunk erre a videóra, ami DMY-nak a videója. Kösz szépen a követést, minden üdv a bubik között, G. Ugye mondtam, 41 000 ember látta, tényleg megéri csak a pénz miatt. És most itt jelenleg DMY, vagy DMY, vagy DMI, nem ismerem a munkásságodat, ha látod ezt a videót, akkor kérlek, ne tekintsd ezt a részemről bármilyen nemű támadásnak. Fogok kritikát mondani a videódról, mert miközben hallgattam, néha összevontam a szemöldökömet, mondasz benne érdekes dolgokat. A megfogalmazással is vannak problémák, de ez nem azt jelenti, hogy most át kell menni, és írni kell a kommentbe, hogy ez a videó egy szar, mert nem azt fogom mondani, csak ezt meg lehet csinálni jobban is. Tehát ez lehet azt mondani, hogy volnak észrevételeid, és felültél erre a hype-ra, amit egyébként, ha bárki mondana, akkor teljesen egyetértek vele, hogy most van egy ilyen kis hype, így Hunter, Vance 30 Noel és Kis körül, főleg úgy, hogy egyébként, ugye most, ahogy nekem felkapta a videómat, ezeket a Hunteres videóimat felkapta a YouTube, az összeset lényegében, így el lehet mondani, hogy nekem amúgy baszki másfél év alatt kurva sok Hunteres videóm volt. Én nem is tudtam, hogy ennyi videót csináltam róla amúgy. Tehát most itt ugye van az 1, 2, vagy legyen így Noel-el együtt. 1, 2, 3, 4, ugye itt volt egy ilyen nagy hype. 5, ugye itt Hulixnak a videójára reagálok, mondjuk azt is belevehetjük egyébként. Itt van egy interjú, 6. De itt közben megjegyezném, hogy hát nyilván, amikor ti írjátok nekem ezeket a dolgokat, vagy most, amit beküldtetek, én reagálok rá, és hogyha érdemesnek találom arra, hogy videó legyen belőle, akkor így miért ne csinálnám meg? Szóval persze lehet azt mondani, hogy felülök a hype-ra, de igazából, ja, whatever. Mondjuk ez a 7. Nézzük, mik vannak még. 8. Fucking hell, man. Nem, ez nem a 9.
Itt volt egy ilyen Boolean fannis szituáció, 9. mondjuk, 10. is van egy közös videóm. Ezt lehet akkor a 11-nek mondani, de inkább -1, akkor 10, akkor 11, 12, god fucking damn! És szerintem itt találkoztam velük először. Ja, itt találkoztam velük először, 11 hónappal ezelőtt. Szóval nagyjából így havonta egy videót csináltam róluk. Az egy szép arány amúgy. De ezeknek a videóknak egyébként nem lett rossz a nézettséget. Tehát amikor ezeket a videókat felkapta a YouTube, akkor utána hirtelen egy csomó kommentet kaptam ezekre a 10 hónappal ezelőtti, meg 11 hónappal ezelőtti videókra, amik egyébként így nem volt nagy nézettségük még akkor. Szóval fucking hell. De tényleg így nagyon egyszerűen azt is lehetne mondani, hogy így, ja, hát amikor olyan dolgokról csinálsz videót, ami így egy az, hogy téged érdekel, plusz a nézőidet is érdekli, plusz így az embereket is érdekli. Szóval egy olyan dologra csinálsz videót, ami amúgy fel van hype-olva, tudod? És akkor így my fucking fault. Oké, bro. Na mindegy, nézzük meg ezt a videót, nem nyeppelek tovább. Ha valami nem tetszik nektek, nyugodtan írjátok le. Nem tudom, hogy Luca itt van-e, ha nincsen, akkor megpróbálok odafigyelni a chatre, mert tudom, hogy más DV kittet is nézi lehet. Szia, üdvözlök mindenkit, na nézzük! Mindez a pénz miatt? Köszöntök mindenkit, én DMI vagyok. Nem szokásom DMI, ilyen bocs. videókat készíteni, de már egyszerűen nem bírom, mint ez a pár ember csinál a magyar neten. Pár content creator társam is megszólalt ez ügyben. Aki nem tudja, miről beszélek, hadd mutassam be nektek Huntert, Most megdöntöm a híres 6-7 Challenge világrekordot. Gyerünk! Gyerünk 6-7, nyomod! Vence 30-ot, A mai videóban ismét De én igazából ezeket már így nem nagyon tudom felvenni egyébként. Most Hunter így 6-7-ezik, tehát titkos Steel Upgrade bázisokat fogok vásárolni, viszont az előző videómhoz képest most még durvábban emelni fogom a tényeket. NGT Noelt, Ellopták a több 100 000 forintot érő miaulamat. Engem nagyon megviselt ez, mert több hónap szenvedés van ebbe. és Kist. Ott van a Smurf Cat, goldba kapjuk meg, bro. Micsoda? úgy lehet, hogy elfogult vagyok, mert Kisről nem csináltam még ugye a videót. És ugye amikor tavaly voltam a PGT-son, akkor ugye mondtam, hogy egy tök normális gyerek, és elmondtam, hogy szeretnék kimenni majd a videós találkozóra is, és megbeszéltük, hogy mi ott Hunterrel majd beszélgetni fogunk. És szeretném azt, hogy legalább a nézőinek szóljon, hogy amúgy nem azért megyek oda, hogy beefet csináljak, vagy bármi igazából, szerintem letudtuk ezt az egész témát. Attól függetlenül ugyanúgy fogok róla videót csinálni, ha valamivel nem értek egyet, ez miért is ne, érted? Nem vagyunk legjobb barátok, tehát hogyha most mit tudom én, tényleg legjobb barátom lenne, akkor azt mondanám, hogy akkor megbeszéljük privátba, de most nem vagyunk legjobb barátok. Szeretném felhívni az embereknek a figyelmét bizonyos dolgokra, ami nekem nem tetszik, vagy csak így streambe beszélek róla, szóval ha Kis is csinál valami nagyon-nagyon ostobaságot, vagy ami kívülről annak tűnik, akkor az ellen is fel fogok szólalni. Tecit. Attól függetlenül, hogy már egyszer találkoztam vele. Ugyanez van XP-vel igazából. XP-ről már ugye csináltam 2 vagy 3 videót, és őt is egy tök normális arcnak tartom egyébként, így el. Ezek az emberek ma már olyan szintre jutottak a magyaron tartalomgyártásra, hogy az már szörnyű. Azt mondom, kezdjük bele, nem akarok csak így pofázni. Mielőtt elkezdeném, nem egy bántás videójából készítem a videót, szándékomban nem áll más munkásságát kritizálni, illetve hogy milyen videókat tölt fel a netre. Na hát, emberek, itt, és remélem tényleg, ha nézed ezt a videót, DMI, nem akarok megbántani, csupán egy konstruktív kritikát fogok megfogalmazni veled szemben. Szerintem érdemes megcsinálni. Nálam is nagyon-nagyon lehet hallani ezeknél a mi történt videóknál utólag, amikor ugye felveszem ezeket a videókat, nagyon-nagyon sok helyen lehet hallani, hogy én felolvasom ezeket a dolgokat, de nem véletlenül írom ezt a scriptet. Ezeknek a mondatoknak, amiket mondtál, itt nem nagyon volt értelme, és az, hogy vagy lehet, hogy csak nem vagy tisztában ezzel a fogalommal például, amit most mondtál, hogy te nem áll szándékodban másokat kritizálni. Az egész 13 perces videó egy kritika. Szóval
mindegy, igazából csak annyi, hogy legközelebb nem mondj ilyet, hogy nem áll szándékodban kritizálni, amikor pontosan csak azt fogod csinálni, hogy te kritizálsz. És megkérdezed, hogy megéri ez a pénz miatt. Csupán egy véleménykifejtő videó lesz. Így tekint Tehát a véleménykifejtés és a kritika között azért nem mondanám, hogy annyira nagyon vastag a kötél a kettő között. Tehát, hogy nem lehet azt mondani, hogy én most csak egy véleménykifejtést mondok, miközben amúgy nincs benne kritika. Lehet olyat is csinálni, persze, csak itt szerintem nem arról van szó. rá a továbbiakban. Első. Hunter. Tehát ez csak ilyen levetkőzés, hogy akkor így tekintsetek rá a továbbiakban, de... Hunter nem mindig volt ilyen. Hunter a YouTube tartalomgyártást kb. 5-6 éve kezdte el, akkoriban Brawl Stars tartalmakkal. Nagyot ment akkoriban a Brawl Stars, ekkor aki tudott, elkezdett róla videókat gyártani. Akkoriban még követtem Hunter munkásságát, hisz én is a Brawl Stars játékosa voltam. Aztán jött egy áttörés. 2020. szeptemberében kiadták a Stumble Guys játékot, amiről annyit kell tudni, hogy egy Fall Guys copy 1:1. Amiről annyit kell tudni, hogy egy Fall Guys copy 1/1 csak iOS-re, Androidra, illetve egy csomó másik platformra adták ki, ahol a Fall Guys nem lehet játszani. Ekkoriban már ritkábban néztem Huntert, hisz engem ez a játék nem nagyon érdekelt. Na de most, 2025. május 15-én a Roblox kiadta a Steal a Brainrot játékot. Nem tagadom, amikor kiadták, egyszer-kétszer felléptem rá, hisz érdekelt, de nagyon-nagyon gyorsan elhaltak tőle az agysejtjeim. Aki nem tudná, miről szól ez a játék, a hülye kitalált úgynevezett brainrotok jönnek egy Lidl kasszaszallagon, és meg kell ezt venni, hogy a BZ-be, bázisodba kerüljön. Más játékosok pedig ellophatják azt. Ennyi a játék 90%-a. A mostani világban tudtam szerint már igencsak kevesebben játsszák, de még mindig ott van a top trendi játékok között a Robloxba. Mivel ennek a játéknak kb. Az átlag kora 9 és 11 évig van köbö, azért nagyon könnyű a gyerekeket manipulálni. Pár magyar kreátor pedig kihasználta, mert hogyha nem ordítjuk minden percben, hogy Vamos, meg Six-Seven világbajnokság megdöntése, akkor már nem igazi HTG fanok vagyunk. Most mindenki érti, miről beszél. Vagy lehet, hogy olvassa egyébként, csak... nem tudom. Igazából ezt nem akarlak megbántani, hogy nem tudom, lehet csak nem figyeltél, vagy vágás után vetted észre. Igazából ezt akkor azt mondom, hogy ez nem hiba, mert gyakorlatilag mindenki érti, hogy mit szeretne mondani, még hogyha nem is értelmes a mondat bizonyos részeiben. Ez nyilván nálam is van ilyen egyébként. Most csak azt az egy... amikor felveszem, nem veszem észre, és csak azt az egy kis szegmens nem fogom újra venni. Undorító módon csinálják ezeket a videókat meg, de mutatok is rá egy példát, és érteni fogjátok. Most megdöntöm a híres Six-Seven Challenge világrekordot. Nyomod, tesó, nagyon jó vagyok. 200, mindjárt 200, tesó, 200. Gyerünk, iratkozz fel gyorsan. Gyerünk. Mit akarunk ezzel mondani? Ja, káros. Amiről beszélek. Ráadásul egy kedves kreatortársam, Thor, utána járt, hogy Hunter kb. Az index képei 90%-át külföldről más tartalomgyártóktól lopja le 1/1. Annyi a különbség, hogy saját maga arcát teszi rá a külföldi helyet. Csak hogy pár példát mutassak róla. Yeah. We know this shit! És ezzel az a baj, hogy nem 12, This fucking guy. 13 évesek. És úgy adják elő, mintha tényleg élveznék. Pedig szerintem épp ez az ember, aki elmúlt 14 éves, ezt a játékot nem tudja élvezni. Na látjátok, ez egy kritika. Tehát ezt nem lehet így kijelenteni. Tehát, hogy ha feltételezhetjük azt, hogy Hunter 24, vagy nem tudom hány éves, 22 vagy 24, legyen ez a skála, azt mondjuk, hogy ő nem élvezi. Honnan tudjuk? Nem látunk bele a fejébe. Lehet, hogy ő ezt élvezi. Természetesen az átlag, az ez a korosztály, ez a nagyjából 11 éves korig. De... Ordítanak minden. You'll only subscribe if I get a secret brain rot. Oké, welcome our new Üdv a subscriber. feliratkozók között. Abban, hogy kicsik néznek, akkor legalább viselkedj is úgy. Például az egyik videójában Viselkedj úgy, hogy kicsit nézni. kipróbálta a dohányboltokban lévő snűzt, 18 év aluliaknak nem szabadna, és nem is Na ez például, ezek a dolgok, amik nagyon-nagyon hamar elterjedtek, és ez egy fake dolog. Tehát itt az én videóm alatt is kaptam egy csomó olyan kommentet, hogy ez snűsz. De a snűsz
Hagyományos svéd dohányt és nikotint tartalmazó füstmentes tasak. Ezt most nem látjátok, de watch this. A snus egy hagyományos svéd dohányt és nikotint tartalmazó füstmentes tasak, amelyet a szál, nyálka, hártya általában felső ajak alá helyeznek. Hatása gyors és diszkrét, ugyanakkor magas nikotin tartalma miatt jelentős egészségügyi és függőségi kockázattal jár. Kapis? Kapis. Ez, amit kipróbált a videóba, nem snus. Úgy néz ki. Ez, amit kipróbált a videóban, az kérlek szépen... Mi volt ez a... Mi van a kávéban? Koffein tapasz, azaz. Koffeines snus. Koffeines snus. Titeket távolítalak egy pillanatra. A koffeines snus, vagy koffein tasak egy dohány és nikotinmentes alternatíva, amely a felső ajak alá helyezve a szárnyálka hátján keresztül szívódik fel. Hatása gyorsabb és fokozatosabb, mint az energiaitaloké, így elkerülhető a hirtelen koffeinzuhatag és az azt követő fáradtság. Szóval, just to be clear, tudod? Tehát amikor 40 000-en megnézik az ilyen videókat, amivel nincsen semmi gond, hívjuk fel a figyelmet azokra a dolgokra, amik negatívak. Csak én is csinálok ilyet, nem azért. Csak figyeljünk oda arra, hogy megpróbáljunk nyilván a lehető legjobban utána járni dolgoknak. De most, hogyha... Ez pont egy ilyen lánc, tudod, egy ilyen láncreakció. Tehát... Hogyha Hunrix csinál egy videót, amiben elmondja, hogy az egy snus, majd Thor csinál egy ugyanolyan videót, amiben elmondja, hogy az egy snus, én csinálok egy olyan videót, amiben elmondom, hogy ez egy koffein tapaszt, meg amúgy, ha megnézed a videót, akkor ott van, elmondja ő saját maga, én meg elmondom, hogy ja, amúgy ez egy bad story, mert a koffein tapaszt ugyanúgy nem ajánlanám gyerekeknek, de hogy kurvára nem ugyanaz a kettő. És akkor így elindul egy ilyen láncreakció, ami fals információkat fog terjeszteni gyakorlatilag az egész magyar YouTube-on, az összes közösségben, akit egy kicsit is érdekel ez az egész. Szóval ez így annyira nem jó. Tehát én igyekszem, amikor reagálok valamire, akkor megnézem az egész videót. Nyilván nem fogok tudni minden egyes videót megnézni az adott témával kapcsolatban, de mondjuk olyanra gondolok, hogy eltűnt Vance 30. Érted? Ott nagyjából azért próbáltam utána járni, megnéztem a videót, és elmondtam a véleményemet arról a dologról, amit láttam. De hátsó információt nem mondtam, feltételeztem dolgokat, de ez is csak egy olyan konstruktív kritika, hogyha csinálunk egy ilyen videót, akkor próbáljunk meg utána járni, és ez nyilván magamnak is egy tanács. És lehet ilyet vásárolni. Erről annyit kell tudni, egy kis nikotinpárna változó, hogy mennyi gram nikotin van benne. És ebben a videójában látjátok, hogy ez kipróbálta, és úgy beszélt róla, mintha egy kis gumicukor lenne. Most lehet, hogy figyelmeztette a nézőket erről a veszélyről, viszont ez is egy elég nagy ferdítés, tehát hogy azért ez túlzás, hogy úgy beszélt róla, mint egy gumicukor. Én szerintem ilyenkor érdemes bevágni a videót, és akkor lássa a néző, hogy a videót tehát a hanggal együtt, hogy lássa a néző azt, hogy ő mit mondott, mert az a bizonyíték gyakorlatilag. egy kisgyerek nagyon Így meg ez a source trust me, bro, tehát akkor nézd meg, hogyha kíváncsi vagy rá. ellenszenves, és úgyis, ha a kedvenc videósa kipróbálja, ő is kifogja. És ide sorolható még NGT Noel is, akiről később beszélek majd. Viszont itt még nem áll meg a menet. Hunter, Vance 30, talán NGT Noel, nem vagyok benne biztos, nyári úgymond gaming táborokat rendeznek, amelyben a kisgyerek játszhat velük, esetleg egy kis Robux nyereménnyel. De figyeljetek, 3-szor alkotják újra, ami azt jelenti 3-szor különböző nap és időpontban, de figyeljetek, ennek az ára 72 000 forint per fő. Hát nem is kell mondanom, ha már csak egy kisgyerek elmegy az anyukájával, már 150 000 forintról beszélünk. Ez benne a szánalmas, így kihasználni a kisgyerekeket nem lehet. Hunter Itt megint megállítanám, srácok, szóval ez így egy per egy hülyeség. Ne haragudj, tényleg. figyeljetek, ennek Itt van, tehát amit ő elmondott, nem az van, hogy 3 nap.
3 különböző nap, hanem 3 különböző időpont, de az egy 5 napos sztori. Tehát ez 72 000 forint. Megnéztük ezt a videót, akkor utána ki fogok térni arra, hogy akkor nézzük már meg ezt az egész tábort, és hasonlítsuk össze, hogy tényleg annyira rossz-e. Mert hogyha ez a tábor tényleg annyival sokkal drágább, mint egy átlagos vagy ehhez hasonló tábor, akkor ugyanúgy én is fel fogok szólalni, hogy igen, a hírnevet kihasználva valószínűleg ez egy negatív, hogy mondjam, negatív befolyással van a gyerekekre. Tehát, ha van 500 000 feliratkozom, és azt mondom, hogy gyere el, bro, nézd meg, én szerintem, hogyha nagyon-nagyon ki akarnák sajtolni ezt, akkor sokkal, de sokkal drágábban is lehetne adni ezt. De ez csak az én véleményem. Szóval ez itt megint nem igaz. Ráadásul látni fogjátok majd később, mert először ez volt az én látásmódom, vagy véleményem, és látni fogjátok, hogy majd ez igaz is. Ez nem így van, srácok, hogy ha elmész egy gyerektáborba, egy ilyen gyerektábornak az a lényege, hogy ott hagyod a gyerekedet, és a szülőnek van ideje azt csinálni, amit akar. Tehát ez nem úgy van, hogy odamész anyáddal, apáddal, 3-an, és akkor 3-szor 72 000 forintot kifizetsz. Tehát, hogy ez nem így működik, hanem ott hagyod a gyerekedet, és akkor rábízod ezekre a nevelőkre, per jelen esetben plusz youtuberekre. Tehát nem az van, hogy itt csak a youtuberek, és akkor ott van Hunter Noel, meg nem tudom mi kicsoda, és akkor ők vigyáznak a gyerekedre, mert nyilván ők nem professzionális képességgel felruházott emberek gyereknevelésben, meg felvigyázásban, szóval nem tudom, ezt miért gondolták emberek amúgy. Az ára 72 000 forint per fő. Hát nem is kell mondanom, ha már csak egy kisgyerek elmegy az anyukájával, már 150 000 forintról beszélünk. Ez benne a szánalmas, így kihasználni a kisgyerekeket nem lehet. Hunter nemrégiben Robloxba készítette egy játékot. Nem játszottam benne, nem voltam fenn, csak egy képet láttam róla, hogy így írja le a petszet. Hagyjuk is a fa. Szerintem ez nem a legnagyobb üzlet. Ja, ez egy szánalmas dolog, hogy nem nézel utána annyira, főleg, hogy azért egy pillanat alatt át lehetett volna írni a petszet, de hát nem tudom. De hát, az fáj, hogy más kisebb tartalomgyártó, aki ezerszer ismertebb, jobb videókat készít, nem kap figyelmet, hanem ez a buziszánalmas Vamos fej. Én elhiszem, hogy Vamoszozni kell minden másodpercben, meg Six7, hogy ne kapcsoljon el a tejfogú nézőt, de olyan szintre jutottál, hogy ez már fáj. Tegyük fel anyád megnézni, hogy egy napon a fia miket csinál az interneten, és ezt látná. Hát, mondani se kell, én nem lennék büszke, az biztos. Nyilván itt is volt egyébként személyeskedés, ebbe én is beleestem, ez szerintem nem normális, tehát nem kell lebuzizni azért a másikat. Van egy véleményed, elmondhatod, nyilván attól a másik nem buzi, ebbe én is beleestem, that's it, előfordul. Szerintem ez egy hiba, én is biztos, hogy bele fogok még esni többször is, és most kérlek srácok, amiket én elmondtam, ez csak egy vélemény, úgy értem, hogy most tényleg ne bántsátok ezt a srácot, amiket most én call out, vagy amiért én most call out-olom. Tehát nem ez a célom egyáltalán ezzel a videóval, csak szeretnék. Ez volt a legjobb videó példa arra, hogy dezinformációkat nem szeretném azért, hogy terjesszünk, mert annak semmi értelmét nem látom. Tehát amennyire káros Hunter, azért senki nem érdemli meg, hogy dezinformációkat terjesszenek róla, mert az fasság, az nem jó. Azt nem támogatom. És arról nem is beszélve, hogy rengeteg marketingfogásos videója van, amiben szándékosan úgynevezett eltűnt személynek állítja be Vence 30-ot, vagy tudja ki az már, annyian eltűntek hirtelen véletlen, és ezzel felbusztolni a csatornát, ez nagyon szánalmas, hogy szegény kisgyerek elhiszi, hogy eltűnt, közben meg otthon fekszik a kanapén. Értitek, miről beszélek, de menjünk is tovább, van még ahol ez jött. Második, Vence 30. Vence 30-ra annyit kell tudni, hogy ő Hunter legjobb barátja, illetve ez a csávó miatt kezdte el a YouTube csatornáját. 2 éve kezdte el, viszont amilyen szintre jutott ez a csávó, rosszabb, mint Hunter. Undorító módon vágja át a kisgyerekeket, például van egy olyan most már nevezhető sorozatnak, hogy ő X mennyiségű pénzért Steal a Brain. Mondjuk, ha van bármilyen nagyon-nagyon rossz videótok egyébként Vence 30-ról, amit láttatok, azt nyugodtan küldjétek be, mert például Vence 30-nak a videóit még soha nem néztem, szóval őről nem tudok véleményt alkotni, hogy ez mennyire rossz. Tehát itt a videóban elhangzott átvágja undorító módon a nézőit, ezt nem tudom, hogy érti.
bázisokat vett. A legutóbbi videójában elvileg 300 000 forintos bázisokat vásárolt. Na már most ez úgy kamu, mint a szél. Csak bele kell tenni a címbe, hogy rákattintsanak. Mindenki tudja, hogy nem vette az akuntokat, illetve hogy a saját fiókja, esetleg a haveroké, akik tettek rá brainrotot. Ő pedig ezt úgy adja elő, mintha tényleg igazi pénzért vásárolta őket. Ez nagyon szánalmas, illetve undorító, és a reakciója borzalmas. Mutatok egy példát. Most elvileg beírtam egy másik username-et, sign in. Rányomok, hogy sign in, jó, utolsó, így van a jelszó pedig. Nem is beszélve arról, hogy ebben a videójában egy tiltott weboldalt reklámozott, ami egyenesen szembe megy a Roblox szabályaival. Nem figyelmeztette a gyerekeket. Az egy fair dolog. Ez az úgynevezett Eldorado weboldal. Itt a brainrotokat lehet venni ismeretlenektől igazi pénzért, hogy aztán neked meglegyen a brainrot. Na már most figyelmeztetlek én, ha már ennyire elvarázsolt téged a pénz. Ennek a weboldalnak 99%-a a lopás, illetve bankkártya adatok ellopásával működik. Ellophatják a Roblox fiókodat, jó, mondjuk ez legyen a legkevesebb. A bankkártya adataidat... Ezt sem tudom, hogy milyen source egyébként. Ezeket szerintem ilyenkor érdemes azért tisztázni, hogy amikor állítunk valamit, hogy milyen source-ból van, hogy ellopja a 99%-a az oldalon felelhető dolgoknak, brainrotoknak az mind 99%-ban lopásból, meg bankkártya adatok eltulajdonításából jött. Minden adatot, amit leadsz oda nekik, azt ők látni fogják. Lehet, hogy a videóban őt nem baszták át, de emlékeztetlek titeket, hogy marketing fogás. És ezért reklámozza, hiszen pénzt kap érte. És undorító kamu reakciókat művel le, hogy az már fáj. Szerintem, ha Csani Channel-t néznék, értelmesebb lenne. És az a baj, hogy nem látja magát kívülről. Elvitte őt is a pénz, és csak erről álmodik, és amúgy bocsi, hogy ezt így mondom, de mi a faszom ez a Vence 30 név? Mintha egy óvodást hívtunk volna, aki összetett 6 karaktert. Hogy kitérek erre az eltűnés. Na bro, sorry, de ez megint egy ilyen nitpickelgetés, tehát hogy most emberek nevét tényleg? Volt egy olyan időszak, amikor a Durano 4-es összeállt, Hunter, Vence 30, NG-től és 4-es, bassz meg! Ez már tényleg olyan, mint hogyha valami bűnvadászok epizódot néznék, és akkor alatta a alámondó csávó, ez a kő alól kijövő egyén, meg egyed, Koszlidérc. Hát ez tényleg olyan. is összeálltak, és egy borzalmas, ijesztő erdőbe mentek, és valahogy Vence 30 eltűnt. És vagy 3 napig keresték, majd egyszer véletlen beírt a chatre, hogy amúgy itt vagyok, élek. Végre meglett Vence 30. Itt is van. Ez tényleg borzasztó volt, bazzeg. Ez kibaszott kellemetlen volt ez a tori. Tegesen aggódott értem, de szerencsére... Borzalmas. Szerintem, srácok, egyébként ebben az évben nem tudom, hogy fognak-e ilyet csinálni, de abban a pillanatban ott leszek. FBI, Murány Máté ott lesz, bazd meg. Én leszek a sniper, tényleg a tetőn. Ott leszek, figyelni fogok. Elindítják a streamet, ott leszek, vágod? A kurva... Ezért Berlineset is nézni kellett volna egyébként. Írni kellett volna nekik valamit. Most ahogy megcsinálják, illetve ami van. Én értem, hogy pénz, meg sok kisgyerek Roblox egyenlő pénz, de ez már gáz. Ha fizetnének nekem havi 10 milliót, akkor sem vállalnám el ezek a videók készítését. Ráadásul az indexképek, ahogy mondtam, 90%-a külföldről szedik le. De hát még annyi sincs bennük, hogy a saját indexképét készítsenek a saját videóikhoz. Egy ilyen hogy youtuber? És szomorúan látom, hogy rengeteg kisebb videós tőlük tanul. Rengetegen próbálják lemásolni őket róluk úgynevezett példaként ötletet szedni. Hát figyeljetek, példa lehet, de nem követendő. És nem csak kisgyerekek próbálják átvenni, az a baj. Így butítani kisgyerekeket nem lehet ilyen szinten. Nekem nem mondja senki, hogy ezt élvezik. Aki elmúlt 14-15 éves, egy ilyet nem élvezhet. Senki nem mondja. Illetve Hunter ez egy feltételezés, hogy nem élvezheti. Mi van, ha mégis? Basz meg! játékában rengeteg gambling szerencsejáték van, illetve mindig van valami pofádba tolva, hogy vedd meg ezt, vedd meg azt. Harmadik, NGT Noel. Azért NGT Noel egy fiatalabb srácnak tűnik, viszont akkor is gáz, amit művel. Ugyanolyan undorító szar Roblox Celebrated videókat művel le. Igazából nem tudnék újat mondani, ezt már megtettem az előbbieknél. Viszont most látom, NGT Noel megkezdte a zenei karrier pályafutását. Hallgassuk is meg egy példányát. Elesel, állj fel, ne nézz hátra. Minden bukás csak egy újabb pálya. Ha nem hisznek benned, hidd el te, amit ma nem látsz, holnap ott lesz veled. Ha csend van... Ez most megint
DMI, neked egy konstruktív kritika, szerintem a legközelebb tényleg, ha hibázol a felolvasásban, ha ezt felolvasod, akkor szerintem először így jusson eszedbe, hogy ja, lehet, hogy ez a mondat így nem volt értelmes. Mert például most, tehát hallottátok, többször volt olyan mondat, hogy nem volt értelmes, vagy nem csak a mondat, hanem így a mondatnak a szerkezete sem. Tehát, hogy így még szétszeregetve sem volt értelme. És teljesen lehet, hogy ez egy ilyen certified betegség nálad, hogy mondjuk nem tudsz olyan jól fogalmazni, vagy úgy összerakni, és akkor tök fair, akkor egy tök jó dolog, de nyilván ezt ugye kívülről én, vagy bárki más ugye nem láthatja, úgyhogy szerintem ezt is érdemes tisztázni mondjuk a videó előtt, hogy ezt így tudják az emberek. Egyébként meg Noelnek a karrierjére, zenei karrierjére kitérve, most ez a videó, hát most ez megint olyan, hogy szubjektív, egyébként ez egy alkotás. Hogyha AI-jal van csinálva, akkor... De hogyha egyébként ezzel ő dolgozott, ő írta meg a szöveget, ő írta meg az alapot, vagy nem tudom, akkor egyébként meg nincs egy rossz flowja amúgy az zenének. Körülötted az nem a vég, ott születnek álmok, nem a fényben ég. Nyilván nem nekünk, tehát nem mi vagyunk a célközönség, tehát ezeket a zenéket szintén gyerekek hallgatják, és ez ilyen whatever. Ha most még semmi sincs a kezedben, nyugi testvér. Szerintem maradjon a brainrotoknál. Viccelek. Maradjon a brainrotoknál. Hát a brainrotok szarok, az előbb lett elmondva, érted? És akkor most mi van, akkor a brainrotok jobbak, a zene meg szar, vagy most mi van? De azért ez tényleg nem jó. Az Index képe is ugyanaz 1/1 külföldről leszedve, ez a Ja, az 3 facts, videós facts. ugyanez, egy Ctrl-C, Ctrl-V-vel. Meg Az index elhiszem, képek azok hogy kriminálisak most a mai napig egyébként. menő ilyen Alpha-aim, Sigma, PFP-k, AI-jal, de mindegy is. Annyira clickbait az összes videója, hogy az már fáj. És nem csak azzal van a baj, hogy mit csinálnak, hanem hogy csinálják. Mindenkinek joga szíve van eldönteni, mivel játszik, de előadni csak ők tudják. A nézettség, a pénz elvitte az eszüket. És most már csak 6-7 meg Vamoszozni tudnak, mivel ezeket a szar undorító videókat látja, ezektől tanul. Ő is ilyen példát mutogatnak a kisgyerekeknek. Emlékszek, régebben ő is eltűnt. Valami volt vele is. 2 nap után elvileg ő is meglett. Ezek, mert valahogy életbe kell tartani a csatornát, ezekkel a hamis infókkal nagyon gáz, illetve okádék. És senkit nem érdekel, hogy a faszon milyen brainotot loptál meg ilyenek. 4. Kis. Kis egy fiatalabb tudomásom szerint, de ő se jutott többre, mint a többiek. Undorító clickbait index képek sokasága itt is, és rengeteg kamu, videó, illetve a PGT shop. Ez egy nagyon jó videó lehetett volna egyébként, hogyha kicsit átformáljuk ezeket a dolgokat, a mondani valóját, de nyilván valószínűleg fiatal a videónak a készítője, úgyhogy ja, van mit még tanulni, that's it, ennyi igazából. Ennyit tudok mondani, van mit még tanulni, csak így tovább, de ja. Bocsi, ez muszáj volt. Ahol egy kutya volt eltorzítva hanggal, és szánalmasan mindenki előtt úgy lejáratta magát, mint a fene. Sikoltozó kisgyerek hang... Majd 100 000 feliratkozó után face reveal csinált, és ekkor, tudomásom szerint, kezdett el Hunterékkal dolgozni. De lehet ez nem így van. Tisztában vagyok vele, az én videóim se jók, nem mondtam, hogy jók, van hova fejlődjek, de ilyen szintre soha nem Facts. süllyednék. Nem tudok róla több mindent mondani, úgy igaz rá, mint a többiekre. 5. Hunter Gang. Hunternek van egy úgynevezett Hunter Gang csatornája, ahol IRL valóság videókat készítenek. Volt egy olyan videó, ahol elvileg betörtem a youtuberek házába. Olyan gáz és szarul lett megcsinálva, figyeljétek. Jó, ez is tényleg kriminális volt egyébként, de hát most a gyerekeknek gyártunk tartalmat is. A gyerekek simán elhiszik, nyilván. Engem nem tudtak lóvá tenni ezek a Hunterék, én tudtam, hogy ez az egész kamu. Bro. Ja, ez real. Ez real. Nagyon ocsmány az összesnek a szar színészi játéknak, hogy az már fáj. 6. Tényleg megéri a pénz miatt? Tehát ez a kérdés nyilván mindig mindenkiben előjön egyébként, nyilván bennem is előjött nagyon sokszor. Tényleg megéri a pénz miatt? Igen, bazd meg. Mi a faszért csinálnák? Tehát, hogy így, de már most így azt látom, hogy nincs értelme feltenni ezt a kérdést, hiszen mi másért csinálnák, érted? Tehát, ha azt mondja a videóban,
DMI, hogy hogy nem mondja neki senki azt, hogy ezt ők élvezik 15 év fölött, akkor mi másért csinálnák, és utána megkérdezi, hogy tényleg megéri ez a pénz miatt. Hát, valószínűleg igen. Tényleg megéri a pénz miatt? Elérkeztünk a végéhez. Tényleg Igen. megéri lejáratni magad egész magyar YouTube előtt szimplán csak azért, hogy pénz, illetve nézettség legyen? Tudná Így van! Tudjátok, hogy itt mi jutott eszembe? Figyelj, gondoljatok már bele abba, egyébként, és ez egy ilyen jó kis zárása lesz majd ennek az egésznek itt az én videómnál is. Tényleg megéri? Várjál, hogy mondta? Várjátok, erre van egy nagyon-nagyon frappáns válaszom, amire szerintem egyet fogtok érteni egyébként. magad egész magyar YouTube előtt szimplán csak azért, hogy pénz, illetve nézettség legyen? Tudná Tényleg megéri lejáratni magad előtt a magyar YouTube-on, hogy pénz meg nézettség lenne? Of fucking course! Bro, tehát, hogy így... Yes! Gondoljatok bele, hogy mi van most Belle Delphine-nel? Emlékeztek még arra a csajra? Belle Delphine, aki fürdővizet meg ilyen cuccokat adott el? Emlékeztek még rá? Tudjátok, hogy hol van? Valószínűleg a nő multimilliómos, bazd meg! Tehát megéri a pénz miatt. Ha van egy kis eszed, és tényleg elhisszük azt egyébként külső információk alapján, amik eljutottak hozzám, hogy Hunter egy tök normális és intelligens srác, akkor rájöhettek ti is, hogy ja, amúgy megéri. Leégeted magad olyan emberek előtt, mint például én, akire lehet azt mondani, hogy jaj, csak irigykedik a pénz miatt, vagy most mit tudom én, DMI, vagy Thor 011, vagy Hunix, akik kritizálták az ő tartalmait. Ezt ő még csinálja nagyjából mondjuk 5 évig. Tehát csinálja, mit tudom én, 30 éves koráig. Lehet, hogy utána változni fog egyébként, mert rájön, hogy akkor most már őt tényleg nem érdekli igazából, és akkor átmegy egy olyan fajta tartalomra, ami mondjuk, nem tudom, bármi más igazából, csak nem a Roblox, és akkor elkezd idősebbeknek gyártani tartalmat, és lehet, hogy az emberek elfogadják, hogy amúgy ja, volt egy-két megkérdőjelezhető mozdulata a Hunternek, de egyébként most már egy tök jó fej srác. Érted? De visszatérve erre az egészre. Olyan emberek előtt járatja le magát, mint én, akik amúgy sem a nézőközönsége, akik amúgy sem a célközönsége. Szóval most csinál magának mondjuk 1 milliárd forintot nettó bevételben a cégéből, mondjuk 10 év alatt, és utána azt mondja, hogy oké, I'm done. És kurva jól el van egész életében. Vágod? Tehát gyakorlatilag, ja, már így fölösleges feltenni azt a kérdést, hogy megéri ez a pénz miatt. Oh fucking course, hogy megéri, bazd meg. Bárkinak megéri, aki elkezdi a YouTube-ot, és mit tudom én, egy 20-30-50 ezer feliratkozója van, és megnézik a videóját mondjuk naponta 10-20 ezeren, oh fucking course, hogy megéri, bó. ezek az emberek más irányba, illetve másfajta videókból pénzt keresni, de egyszerűen nekik ez a jó. A magyar net elő. A kisgyerekek megtévesztése, a pénzélesség vezetett oda, amit most láthatunk a magyar neten. És sajnos, ha egy külföldi ránéz, ez alapján ítéli meg a magyar YouTube-ot. Pedig annyival... Én ezt sem mondanám egyébként. Ez is egy olyan fura dolog. Tehát, hogy mi van? Egy külföldi ránéz a magyar YouTube-ra, és akkor azt mondja, hogy jó, a magyar YouTube szar, mert látja, hogy Hunter mivel játszik, meg hogyan játszik, meg hogy mennyire kiabál. Tehát, hogy így... Érted? Felmegyek a szlovák YouTube-ra, és valószínűleg ugyanilyen emberek vannak, mint Hunter, Vance 30, meg Kis, meg Noel. Tehát, hogy ez... Na mindegy, ezzel csak simán nem értek egyet, hogy ilyen van. Tehát, hogy az alapján nem fogok megítélni egy országot, hogy milyen videósok vannak benne. Értelmesebb, más kisebb videósok vannak, de nem kapnak elég... Jó, fair! Figyelme. Én Értelmesebb, más, kisebb videósok vannak, akik nem kapnak elég figyelmet. Egyértelmű, bro. A legjobb ilyen például az Otherworld, már majdnem azt mondtam, nem az Otherworld. RetroShack. Bro! RetroShack 146 ezer feliratkozóval, érted? Évek óta csinálja a csávó, ugye ő volt az Antifaces, 18 évvel ezelőtt, ja, még itt van az Antifaces. Emberek, olyan minőségi videókat csinál, hogy leszeled a fejed. De most csak mit tudom, én meg is mutatok egyet. Halálhegy, tessék.
Valószínűleg nem kell bemutatnom nektek, de szerintem így ennyi elég is volt. Tehát, hogy ez a szín, ez a 18 másodperc valószínűleg több időbe került, mint az egész csatornám eddig együttvéve. gondolnám, mit csináltok a magyar nettel. Oké, szóval, ja, ennyi volt a videó, G to the fucking G. Nézzük, miket írnak a YouTube-on, vagyis a kommentekben, kicsit kikapcsollak titeket, hogy lehessen látni. Utána majd elolvasom, hogy miket írtatok. Én adom, hogy ilyen sokan szólalnak fel ezzel ellen a jelenség ellen, és egyet tudok érteni a videóval. Köszönök szépen mindent, én is egyetértek. Hunter játéka egy fölösleg volt, mert ott van neki 500 000 feliratkozó, és játszanak vele 5-en max. Köszönöm, hogy te neked is ilyen véleményeid vannak. Csak tudod mi a baj, hogy ezek nem vélemények voltak. Tehát, hogy ezek... Az, amikor te valakivel egyetértesz, az arra nem mondanám feltétlenül azt, hogy az egy vélemény. Mert az, hogy most mondjuk Jesus fucking Christ, most tényleg akkor fucking áll, tényleg mindenki a Hunterékről csinál videót, és elkezdi bedobálni nekem itt random. Tehát az, hogy mondjuk Thor, meg Hunrix, meg mondjuk tegyük fel, hogy még én is akár csinálok Hunterről egy videót, és azzal minden egyes szavammal egyetértesz mondjuk, az nem egy vélemény. Tehát ha te arról csinálsz egy videót, az nem lesz egy vélemény. De most már tényleg érzem azt, hogy nagyon elkezdtem szétszedni ezt a videót, és tényleg nem ez volt a szándékom, és tényleg könyörgöm, nem akarom azt, hogy most DMI megsértődjön, csak ezeken szerintem, hogyha később is csinálsz videót, akkor szerintem ezeken a dolgokon, amiket mondtam, ezen változtass. Aztán meg változtatsz rajta, ha nem, azt csinálsz végül is, amit szeretnél, természetesen. Ezek tanácsok, vagy megfogadod, vagy nem, ennél többet nem fogok tenni, és nem is tudok. Úgyhogy ennyi. Köszönöm szépen, hogy megnézted. Szevasztok, szia mindenki, üdvözlök mindenkit, aki most jött. Faszi, nekem itt van a headset-dent, look at this. Hey, yo, woo! Vissza is jöhet. Így van. Homlok lebenyem. Hoppá! Hoppá! Neked is van, csak neked nem látszik. Mert neked nincs olyan kugli fejed, mint nekem. Sihuhu! Bazd meg, sihuhu! Better up! Mi a helyzet, srácok? Hogy sikerült? I don't fucking know, man. Évek alatt kemény munka. Évek kemény munkája. Tisztelem. Tetszett a videó? Nem. Megnézem a DC videószobát, oké. Okay. Hunter reacts. Nope. Thank you. Ez megér egy reakciót. Oké. Okay. Ez lehet majd a következőben amúgy. Lehet majd a következőben. Most még egyelőre mindenképp szeretnék beszélni a... Mi van már, Ulix? Cundere vagy, oké, okay, bro. So funny. Thanks. Halálra kacagtam magam. De igen, nézzük meg a táborokat, srácok. Hogy már elkezdte Ulix is, nem? Ma azért nincs itt uncut feje. Ő az új memester. What the fuck is going on? Na jó. Szóval, következő videó nézzük, sorry. Nézzük már meg akkor, hogy mi van ezzel a Gamerland-es sztorival. Headset dent is on, bro. Holy fucking shit. Egyébként ez azért látszik jobban, mert itt van most már nagyon nagy a hajam. És amúgy annyira nem vészes. Srácok, szombaton, aki jön a Base Paradise-ra, vagy a Mondokonra, akkor majd ott találkozunk, és megnézhetitek. Megnézhetitek közelebbről, jó? Hunter titokban munkatáborba viszi. Alright.
Ja, nagyhajú vagyok már, ez a helyzet. Szóval, megyek oda hozzád. Hell yeah, bro. Ottali. Na nézzük meg ezt a sztorit. Öcséd volt már Hunter? Írjál nekem egy üzenetet Discordon, kíváncsi vagyok egy csomó mindenre amúgy. Megveszed nekem a Red Dead 2-t? Basszikám. Ott van az Encore. Mi van? Ki mondta ezt? De igen, majd amúgy tervezek. Tudjátok, hogy mi az álmom? Azon kívül, hogy egyébként nyilván ezt csináljam full time. Ez az álmom amúgy, decit. That's fucking it, bro. Itt üljek egész nap full time, tudjam csinálni a kis videóimat, meg streamjeimet. De egyébként 2016-ban volt egy... nem tudom mennyire emlékeztek, 2016-ban volt a VR-nak egy ilyen, azt hiszem januárban volt, retro hónapja. Nekem az top tier volt, srácok. Az top tier volt. Én ugyanazt meg szeretném csinálni. Ha egyszer full-time leszek, csinálni fogok egy ahhoz hasonlót, és így minden olyan játékot ki fogok rakni egy szavazást, és így kurva sokat fogunk játszani. Gomingolni. De először ez a retro hónap, ez úgy fog kinézni nálam nagyjából, hogy végigjátszom gyakorlatilag a régi kedvenc gyerekkori videójátékaimat. Ez lesz. Ezt szeretném, ebben nagyon benne vagyok. Ugye ez már gyakorlatilag ott van, hogy elkezdtem ugye a DS-eket, azokat ugye végigvisszük, most a Dark Souls 3-nál járunk, végigvittem ugye a Lego Racers 1-et, a 2-t, és van még nagyon-nagyon sok egyébként. A régi Need for Speed-eket végigjátszanám nagyon szívesen, így streamben, közben pofáznánk. A Half-Life-ot, ugye azt már is kezdtem, Flatout 2, nem tudom az mennyire van meg embereknek, az egy top tier játék, Rayman 3, azt is imádtam. Szóval ja. NFS kárban az mindenképp. Most Wanted először, de egyébként Underground 1 lehet, a 2 mindenképp. Ezek fix infók. Holy moly, bro. Saját verzió a Cat Mario-val, Steel a Brainotos? Úristen, azt nem tudom, milyen lehet. Na jó, de, szóval, nézzük már meg, hogy ezek a dolgok itt mennyire rílek. Engedj oda! Rendezvényeink. Na. Szóval, kezdőlap. Holy moly. Holy AI, guys. Mi a fene ez? Mi az a Gamerland? Gamerland 1200 négyzetméteren hozza össze mindazt, amit a játékban, közösségi élményekben szeretünk. 5 év alatt több száz eseményt szerveztünk, és több 10 000 látogató fordult meg nálunk. Köztük sem kevesebb, mint 500 szülinapi buli és legény búcsú. Nálunk a játék tényleg valóság. Alright. Szóval, tényleg nagyon drága-e ez a 72 000 forint Hunteréknek a táborára, mint ahogy azt többen is mondják a magyar YouTube-on? Röviden, én azt gondolom, hogy nem. Vannak itt ilyenek, beírjuk, hogy nyári tábor. Nyári tábor a Mátrában, ezek szponzorált tartalmak. Gyerektábor kereső, van egy ilyen, srácok. Tábor figyelő, Funside nyári táborok. Na nézzük. Ezek alapján nézzük meg akkor, hogy tényleg ennyire drágák, vagy ennyire drága-e. Hoppáré, itt van az első. Természetismeret és énekes madár gyűrűző tábor. A bro. Tehát, hogy így odamész bármelyik 7-től 14 éves korosztályig, ugye a Hunteréknél pedig az van, hogy 6-tól 16-ig, odamész bármelyik 7-től 14 vagy 6-tól 16-ig terjedő gyerekig, és azt mondod, hogy ide figyelj, broszki, 72 000 forintért el tudsz menni egy gamer táborba, ami 5 napos, ugye júli 20-tól 24-ig az azt jelenti, hogy hétfőtől péntekig tart, vagy, kis haver, elmész természetismeretli és énekes madár gyűrűző táborba Natura 2000 területen.
ezt így megkérdezik tőled a szüleid, és így vagy, hogy oh no, bro. Anyám már megint a természetismeret és énekesmadár gyűrűző táborba küldött el, bazd meg. A haverjaid meg így vannak, hogy megyek a Hunter táborba. Tündér lovas tábor, érted? Szóval már itt azt tudom mondani, hogy emberek, nem annyira drága, de nézzünk még jobban utána. Tehát 12 000 forintért nagyjából egy nap. Ugye ez most itt 6 napos, szóval egy nappal tovább tart egyébként. Ez is ott alvós, annyi, hogy napközis és ott alvós, annyi, hogy az viszont tudtommal nem ott alvós. Szóval that's fucking it. De akkor nézzünk majd olyat is. Először vegyük akkor szemügyre Hunteréknek a táborát. 72 000 forintért mit ajánlanak nekünk? Ha most én beszeretnék oda menni, már az ajánlott korosztály 6-tól 16-ig tart, hát én már kicsit kinőttem ezt a szitut. Roblox fókuszú nyári gamer tábor teljes ellátással és közösségi programokkal. Tábor altípusok. Tábor. Reggeli plusz ebéd és PC Premium tábor. Tábor. Reggeli plusz ebéd 72 000. PC Premium tábor 77 000-ért, max 15 fő. Mobilos csoporthoz saját telefon szükséges. Pénteki külön Roblox kupa. Hoppá. Ízleld meg a túrókupát, öcsém. Roblox kupa, meg ilyenek. Mit mondtál, Arcade? Turnusok és vezetők. Első turnus. Hunter Vance 30. Noel Vance 30 ezen a részén, és megint Hunter Vance 30. Tehát 8. hó 10-től 14-én. Roblox kihívások, napi mini bajnokságok, lasertag, szimulátorok, konzolok és retrogépek. God damn, tehát ez nem hangzik rosszul, amúgy not gonna lie. 7:30-tól 9-ig az érkezés, reggeli, közös játékok, 12 órától 13-ig ebéd, pihenő, versenyek, uzsonna és hazamenetel. Tehát get the fuck out of here. Érted? Aztán van a fizetés és férőhely, ugye 80 fő, prémium 15 fő, tehát akkor gondolom így összesen ugye 95 a férőhely, 95 fő per tábor, Big W, that's it. Szóval, mikortól lehet érkezni? Kapunyitás, 7:30-kor történik, amennyiben a gyerekek otthon szeretnének reggelizni, lehetőség van későbbi érkezésre. Kik vigyáznak a gyerekekre? Nagyon fontos. A gyerekek felügyeletét a 2 youtuber mellett 4 tapasztalt munkatársunk látja el, akik folyamatosan segítenek és támogatják őket a programok során. Szóval, ha valaki azt állítja, mint az előző videóban, egy másik videóban egyébként, majd itt az i-betűre kattintva megnézheted, mert valószínűleg ezzel utána vagy előtte fog kijönni. 2026 az új 2016, bebeljetek egy kurva nagyot a chatre. Tehát valaki azt állítja, hogy hát jó, de ha elmész anyukáddal, akkor az már egyből 150 000 forint. Az meg a táboroknak az a lényege, hogy ne legyen ott a szülő, érted? Ki tudja élni magát a szerencsétlen gyerek? Minek fasznak lenne ott a szülő amúgy? Na mindegy. Szóval értitek, hogy van 95 fő. Most egy átlagos osztály. Lehetséges, hogy ezt a videót is megnézi majd, nem tudom, általános iskolás, 13-14 éves gyerek. Srácok, most hozzátok szólok. Ha 13-14 éves gyerek vagy 15 mondjuk, 16 éves korig ugye lehet, általános iskola végén vagy középiskola elején jársz, egy pedagógus jut, nálunk például úgy volt, hogy kb. 32 gyerekre. Egy ilyen osztálykirám. Vagy mondjuk 2 pedagógus, nagyon max. Szóval 95 főre a 2 youtuber mellett fut még 4 ember. Ami G to the fucking G. Szóval én nem tudom, hogy ebben nem tudok egyszerűen belekötni, srácok. Tehát 6 ember vigyáz 95 főre. Főleg úgy, hogy ez nem egy olyan dolog, hogy itt már ugye a technológia miatt le vannak foglalva ezek a gyerekek. Tehát nem az van, hogy mondjuk kimentek a Balatonra, mint például nekünk volt általános iskolában, hogy kimegyünk a Balatonra, és akkor 2 pedagógus vigyáz mondjuk, mit tudom én, 80 emberre. 80 gyerekre, bocsánat. És akkor azt kell hesszelniük egész nap, mint a vízimentőknek, hogy melyik hülye gyerek fullad bele a Balatonba. Meg melyikük ás 6 méteres gödröt, amiben majd szerencsétlen gyerek belefullad, ahogy megy bele a Balatonba, érted? Na mindegy, szóval túltoltam ezt az egészet. Én ebben nem tudok belekötni.
Tehát ez a megyünk anyával, meg a gyerekkel, 150 000 forint, ez egy bullshit, ezt hagyjuk. Milyen eszközökkel kell készülni? Kérjük, hozzanak magukkal tabletet vagy telefont, valamint hozzá tartozó töltőt. Prémium jegy esetén minden szükséges eszközt mi biztosítunk. Tehát gyakorlatilag oké, fair. Mi a különbség a normál és a prémium jegy között? A normál jegy esetében a gyerek saját eszközén játszik. Telefon per tablet, míg a prémium jegy esetében számítógépen játszik, amit a Gamernet biztosít neki. Aha! De gyakorlatilag, ugye ez is csak annyi, hogy maximum ugye 15 fő, 15 számítógépük van, és nem sokkal drágább. Szóval ebbe sem nagyon tudnék belekötni amúgy. No way, no joke. Mert nyilván végtelen számítógép nincsen. Azt meg szerintem nem, tehát asztalt nem tudnak meg helyet biztosítani, hogyha mondjuk mindenki azt mondaná, hogy jó, hát figyelj, akkor én beviszem a számítógépem. Az étkezést catering cég biztosítja, amely reggelit, ebédet és uzsonnát is tartalmaz. Emellett a nap folyamán korlátlan mennyiségben áll rendelkezésre limonádé és víz. Mit tartalmaz az ár? Reggeli, ebéd, uzsonna és folyamatos folyadék egész nap. 6-tól 16 éves gyerekeknek ajánlott a tábor, akik szerettek játszani és közösségben lenni. Mobilos csoporthoz saját telefon szükséges, PC prémiumhoz minden eszközt adunk. Ekkor vannak ugye a turnusok. Mi a különbség? Annyi, hogy nem Hunter lesz második turnusban, hanem Noel és Vence 30. Hogyan kell fizetni? Táborjegyek teljes összegben kizárólag online fizetéssel foglalhatók. Szóval, gyakorlatilag megtudtunk mindent, ami ahhoz kell, hogy tudjuk, ha van egy gyerekünk, hova megy. És mit csinál. Én szerintem azt mondom, hogy ez a 72 000 forint ahhoz, hogy egy ilyen számítógépes tábor létrejöhessen, annyira nem drága. Szerintem. Plusz ugye kaja, nem tudom. Most nyilván ez egy olyan dolog, hogy tételezzük fel, hogy ez a cég a piacról működik. És nem az van, hogy mondjuk van egy állami cég, ami gyakorlatilag szénné pénzeli, csak azért, hogy pénzt mossanak, mondjuk. Nem mondom, hogy volt ilyen, csak tételezzük fel. Szóval, ahhoz az kell, hogy ők ugye biztosítják a kaját, biztosítják a területet, biztosítják a számítógépeket, az áramot, a innivalót, gyakorlatilag mindent. Oké, annyi, hogy nem ott alvós a buli. Ennyi igazából, ami ilyen negatív dolog. De hogy ezeket nekik biztosítaniuk kell. Tehát én azt tudom mondani, hogy szerintem ebből a 72 000 forintból I don't fucking know, főleg úgy, hogy mondjuk Hunteréket kifizetik el. Nagyon-nagyon akarnánk utána számolhatnánk, most nem fogok egyébként, és valószínűleg nagyon-nagyon rosszul is teszem, de azt mondom, hogy nagyjából mondjuk olyan egy főre mondjuk 30 000 forint, vagy 20 000 forint a tábor egy nap. Ezt értsétek úgy, hogy a bérleti díj, a rezsi ki van számolva ezekre a napokra. De tényleg, most csak mondtam valamit, és lehet, hogy egy orbitális nagy fasságot mondtam, de most csak ennyit mondtam. Tehát, hogy ahhoz, hogy fent tudjon maradni, ezt az összeget határozták meg. Lehet, hogy 80%-os profit rátával dolgoznak, de hát, hogyha van, aki megfizeti, akkor bazd meg. Érted? Mi ez? Demand. Mi ez a demand? Kérés, kívánság. Hát nem. Demand. Ellentéte. Fucking hell, bro. I'm stupid, man. Supply, azaz. Supply, demand. Kereslet, kínálat. Ezt akartam mondani. Kereslet, kínálat. Na! Itt van 72 000 kereslet, kínálat, bazd meg. Ha meg tudják tölteni, akkor whatever. Hát csinálja, hát piacról él a cég. GG. Na. Következő dolog, akkor nézegessük meg, hogy mi adrenalin tábor. Holy moly. Ott alvós. 11-től 60 fő. Nézzünk egy olyat, ami nem ott alvós. Mi az, hogy napközis? Ez egy napközis tábor lenne, amúgy az azt jelenti, akkor gyakorlatilag? Reggelbe megy, délután hazajön. Nem, akkor ez a napközis tábor. Ja. Délelőtt teniszedzés, lovaglás, délután tenisz, lovaglás, asztaltenisz, fotball,
Ijászat, 3-szori étkezés. Külön musz, igény szerint szélkámentére. God damn. God damn. Július 6-tól 10. 8-tól 9 az érkezés, bla bla bla, oké, és akkor ja, ilyen 16 óráig. Ja, oké, fel. És akkor ez mennyi volt? 59 000 forint. Tehát 12 000 forinttal drágább. És ez ugye hol volt? What am I fucking dumb? Hol volt ez a... Elvesztettem. Oh no! Vagy ez itt volt? Micsoda? Hol van a táborom? Holy shit. Tenisz. Ja, itt van. Bro, már headset dent miatt nem látok. 60 000 forint. 5-től 18 fő. Napközis 5 nap. Tehát ugyanannyi gyakorlatilag. Ugyanannyi nap. Guys. Nem sokkal drágább. Ár per nap 29 God damn, bro. Oh my god. 17 000 forint olajfestészetű tábor. Jó, mondjuk azt ki kell fizetni a izéket. Kerámia készítő és kézműves táborok. Napközis ez is 5 nap. 13 000 forint. Szóval most ezt a 73 000-et leosztjuk, 72 000-et leosztjuk. De mondjuk legyen akkor... Legyen a VIP, 77 000. 77 000-et leosztjuk 5-tel, az 15 400 forint egy nap. Szóval, I mean... Görkorcsolya és korcsolya tábor. Na ez például pont egy olyan szitu, amire gyakorlatilag így nulla forint a befektetés kb. Nyilván most megint hülyeséget mondok, de értsétek úgy, hogy a felszerelés, amit visz. Tehát igazából rajta van egy görkorcsolya, meg mi volt ez? Görkorcsolya és korcsolya tábor. Tehát rajta van a felszerelés a lábán, és így that's it. Megy. Nyilván ugyanúgy ki kell bérelni ezeket a helyeket, de hogy itt is értitek, hol van? 60 000 forint. Szóval, nem tudom, nézhetnénk még egyébként rengeteg ilyet. Tényleg ennyire drágálották bizonyos emberek ezt a 72 000-et? Nem tudom, baszki. Én úgy látom, hogy ezt most így, én kimerem azt mondani, hogy szerintem nem olyan drága. Ezek alapján, az információk alapján szerintem lesz, aki azt mondja, hogy amúgy whatever. De most, eddig nem olvastam a csetet, srácok, bocsi még egyszer. Ti mit gondoltok erről? Most kíváncsi vagyok. Szia mindenki, üdvözlök mindenkit, aki itt van a chaten. Sziasztok, csevegés. Írjátok le, hogy ezek alapján, az információk alapján, akik itt voltak, azok mit gondolnak akkor erről az egészről? Arra, hogy most drága ez a tábor, vagy nem. Aki itt volt végig. Pénzkidobás, kéne legalább valamennyi testmozgás. Valcsokat leszek a gép előtt. I mean, broski, egy számítógépes táborba mész. Tehát mit vársz? Ki az a Miki TB? Elrobbanna a chat? Oké, bro. Állatsimogató tábor 68k. Holy moly. Pénzrablás. Why? Szabek, what the fuck are you doing? Tehát, te gyerekként nem voltál a gép előtt? Ember, amikor hazaértem a suliból, alig vártam már, hogy leüljek a gép elé. Persze, természetesen mozogtam, de hogy így miért gondoljuk azt, hogy ezek a gyerekek egyébként soha büdös életben nem állnak fel a számítógép elől. Az, hogy most elmész egy táborba, ahol ott vagy esetleg a haverjaiddal, mert a haverodék is elmennek ebbe a táborba, miért gondoljuk azt, hogy egyébként ezek a gyerekek nem mozognak soha büdös életbe? Küldjétek be, mire reagáljak erre ez az igazság, vagy mire kell reagáljak? Ezt a 6 órával ezelőtt itt erre kell reagáljak? Ezt kéne megnéznem?
6 órával ezelőtt? Jó, megnézem. Bolond Head Scented? Yes, sir! Let's go! Nézzük, videó ötlet. Jesus fucking Christ. Fanart. Hey, jó, Ruby! Hell yeah! Huge. Na jó. Nem vágom ki az Mulány Máté. Zenész. Zenészt. Ja, a gyerek élvező, és szülő meg tud dolgozni, vagy azt csinálni, amit akar. Yeah. Ezért kifizetsz 72 000 forintot. Egyébként most aki megteheti, szerintem fizesse ki. Nincsen ebbe semmi. Szerintem. Én is voltam táborban, nagyon szerencsés vagyok, hogy a szüleim megtehették azt, hogy engem elküldjenek, hogy kussoljak, és ne legyek otthon. That's fucking it. És akkoriban ugye még nem voltak ilyen táborok, tehát hogy én olyan táborba mentem, de mondtam anyámnak, utána nem is küldött el soha ilyenbe, elküldött egyszer egy ilyen kézműves táborba, bro. Gyakorlatilag azt hiszem én voltam ott az egyedüli fiú. És ilyen, ott tanultam meg hajat fonni, bazd meg! Érted? Hajat fontam egy kézműves táborba! De az is ilyen napközis tábor volt, vágod? És emlékszem, itt volt egyébként a közelben, és nem is tudom már miket kellett csinálni, de tényleg ilyen kézműves szarokat kellett csinálni, és így voltam, hogy what the fuck am I doing here, bro? Ahelyett, hogy amúgy nyári szünet van, otthon játszhatnék, metinezhetnék, vagy nem tudom, érted? Counter-Strike 1.6-ozhatnék, és itt fonom másoknak a haját, mi a fasz? És ez vagy 2 vagy 3 napos volt ez a tábor. Megtanultam, esküszöm. Ezzel lehetett csajozni 8 évesen, vágod? Bizony, babe. Befújjam. Hogy mondják? Befonjam a hajad? This was fucking cringe. De nem is értettem. Mondtam anyámnak, emlékszem, hogy... Vagyis hát nem emlékszem, de hogy biztos mondtam neki, hogy én ide többet ne küldjön el. Inkább elmegyek nagyanyámékhoz, vagy nem tudom, bárhová, kimegyek az utcára, elüttetem magam, vagy valami, de ide többet ne küldjön. Nagyon kellemetlenül éreztem magam. Úgy nem tudsz beszélni, csajjal. I mean, yeah, whatever. Otthon voltam mindig, de nővéremmel mászkáltunk a városba. GG. Ne fond be a hajamat, thanks. Már lassan amúgy betudod, már olyan nagy, úgyhogy le kell majd vágatnom, meg már ezt is le kell, ezt is meg kell itt már csinálni, mert már ez is össze-vissza nő, mint a pékfasza. Ja. Írsz privátba, visszaválaszolok, persze. Na jó, nézzük meg akkor ezt a videót, nagyon kíváncsiak vagytok, én is nagyon kíváncsi vagyok. Holy moly, boys! Wow! Wow! Legyen egybe a szemöldököm? Hell nah, bro. Na nézzük, hölgyeim és uraim. Na mi lesz ez? Második fejezet. Köszönöm a figyelmet, hogyha tetszett, akkor mindenféleképpen iratkozzatok fel és Juszkod Miki TV. Sziasztok! És köszönöm a figyelmet. De nem lehet játszani ezt a játékot, tesó. Le vagyok klippelve. Tehát az. Most mi van amúgy itt? Mi az háttérsztori egyébként? Vagy megnézem, és akkor utána majd reagáljak rá? Vagy mi történik itt amúgy? Szia, Lépa! Hogy aki Robloxba átlép Fortnite-ba, és hibátlanul tud tájékozódni azért, mert a Fortnite tulajdonképpen egy brainrot játék lett, szerintem nem állapot. Mi van? Az igazság a Fortnite-ról. Sokan valószínűleg tudjátok, hogy mi a... Csak nézzem. Miért akartok bele gaslightolni egy videóval, amire fogalmam sincs, hogy mi ez? Szia mindenki, szia Atix! Mi ez a videó? Miért akarjátok megnézetni velem ezt a videót? Valaki adjon valami háttérsztorit, mert csak.
Bro, fuck off. véleményem a Fortnite-ról, és biztos mindenkinek feltűnt, hogy nem is gyártok róla tartalmat. Szerintem rossz irányba halad, és Nem is gyártok róla tartalmat? Az egész egy Fortnite tartalom. És hogy nem is gyártok róla tartalmat, bro. What is bro saying? érthető, hogy a Roblox átvette a helyét az emberek szemében, mivel a Fortnite-ot elbukták. A brainrot szarságok ideje Fortnite az mindig is egy szar volt egyébként. Ez egy darabig ment ez a Battle Royale szituáció, és így that's it. szerintem már lejár, de sajnos De jó, amúgy ez fair, hogy a Fortnite az mondjuk manapság nem a legjobb irányba halad. mások szerint nem, és elég szomorú, hogy az Epic hibája miatt mindenki itt hagyta a játékot. Mondjuk nem értem, hogy miért játszik egy pedofilokat támogató játékkal minden 5 éves kisgyerek, és tudom, hogy a szülőknek egyszerűbb a gyerek kezébe adni a telefont, viszont szerintem jobban kéne figyelni, és a Robloxnak meg drasztikusabb lépéseket tenni az ilyen emberekkel szemben. Sajnos a magyar Fortnite content kreatorok is elfordultak a játéktól, aki meg most kezdte a videózást, vagy éppen kezdi, az csak Robloxot gyárt. Én ezeket az embereket rendkívül károsnak találom, és szerintem nem kell neveket mondanom ahhoz, hogy rájöjjetek, hogy kikre gondolok. Elég 3 percet Na látod, hogy most is meghazudtoltad magad öcsi sajtben, én sem Fortnite-tal játszottam, vagy Roblox-szal. Na! Pedig most kezdtem nemrég. Ez mit szólsz, öcsi pók? a YouTube-on, és rájössz, hogy 50 videóból 30 ezeknek az embereknek az agyrohasztó szar kreálmánya. Már megint itt tartunk, emberek! Please, guys! Mások ne csináljanak videókat! Én akarom Hunteréket mirkelni egyedül. Senki más ne csináljon róla videókat, az én szavam szent! Csak én csinálhatok Hunterékről videót. Meg fogom támadni az összes kritikust, aki Huntert kritizálja. Mert én vagyok az egyetlen, aki kritizálja. Na! A Fortnite-nak voltak olyan időszakai, amikor egyszerűen nem az elvárt visszajelzéseket kapták. Viszont ekkor ez még nem jelentett óriási problémát, mivel mindenki hibázik, nem? Egy idő után egyre több rossz döntést hoztak, és valljuk be, ezek a játékosoknak is szemet szúrtak. A játékos szám láthatóan csökkent, és ennek volt oka, de tudom, hogy nem lehet mindenkinek a kedvére tenni, főleg nem egy ekkora cégnél. Szerintem most egészen rendben van a játék, bár nem játszottam 3 hónap alatt 10 óránál többet, és nem tudom, hova halad a Fortnite, viszont ez az irány szerintem nem olyan jó. Mondjuk nem tudom, hogy más... Hova halad a Fortnite? Over-szexualizálják a... The Amazing Digital Circus lófaszt. Hogy hívják? Pomnit. Láttatok azt a Pomni skin? Jesus fucking Christ! Look at this shit, bro! Mi a fasz? Jesus Christ, man! Ja, persze, forogjon is, igaz! Igaz, forogjon is, bazd meg, azt kellett ide, hogy forogjon, lássuk a seggét. Woohoo! Na most megyek és kiverem 3 pixelre. Woo, let's go! Jó, rossz irányba halad a Fortnite. Yes! Az fű meg zöld. Csak mit gondolnak? Véleményem szerint a Fortnite nem haldoklik, Na viszont rohadjak meg, hogy ez valamelyikőtök innen a chaten, aki belegeszlájtolt abba, hogy nézzem meg ezt a videót. Fogadni mernék, hogy valamelyikőtök ez a csávó, aki belegeszlájtolt, hogy nézzem meg ezt a videót. Kurda, ne! Bazd meg! nem abba az irányba megy, amibe kéne. Fortnite nevezetű játék, amit mindenki ismer, alapból egy Battle Royale játék volt, már 7 éve kezdődött, de lassan 7-8 éve kezdődött, és az a helyzet, hogy az emberek folyamatosan új seasonöket, live eventeket, tehát új Battle Pass. Mikor lesznek a Fortnite-ban cicizs anime gód lányok? Én azt kizárólag úgy adnám hozzá egyébként, hogy fehér szörnyeteg ivósnak, meg cicizs ilyen gótikus lányzók.
Meg ezzel mindig fel tudták az emberek figyelmét tartani, meg a relevancia fennmaradt, viszont az embereknek már más igényei vannak, és nem is az, hogy nem mer változtatni az Epic Games, vagy a Fortnite, csak nem abba az irányba mennek el, amiben kéne, vagyis hát gyakorlatilag abban mennek el, mert Roblox akar lenni a Fortnite is, ami szerintem Is this fucking real? Roblox akar lenni a Fortnite? Like how? Hogyan? egy hatalmas nagy hiba, és szerintem ez a rossz irány. Jelenleg a Amin ezt már én is hallottam egyébként, hogy a Fortnite Roblox szeretne lenni egy bizonyos szempontból, de hogy ez miben nyilvánul meg, azt gondolom ebben a videóban kiderül. Wow! És akkor jönnek azok, hogy a facamat ne állíts már meg mindig, te kopasz geci! Roblox a legnépszerűbb játék az egész piacon, ez nem is egy kérdés, és olyan dolgok vannak benne, amik lekötik a kisebbek figyelmét, ugye a Steal a Brainot, ami egy hatalmas felkapott dolog most a kisgyermekek körében, illetve az, hogy rengeteg játék közül tudsz választani, ami a Fortnite is ebbe az irányba kell elmenni, viszont ezzel én úgy érzem, hogy elveszti azokat az egyedi vonásokat, jellemeket, amikkel híres lett a játék, elveszti lassan. Tehát pontosan én is keresem erre a válaszra a kérdést, hogy a Fortnite miért haldoklik, vagy hogy egyáltalán a Fortnite haldoklik-e, mert szerintem nem haldoklik, csak most éppen egy olyan pár évben vannak, ahol... Amúgy ez lehet. Most, bocsánat, megint megállítom. Fortnite haldoklik-e? Egyébként a Minecraftnak is voltak ilyen píkjei, meg ugye hullámvölgyei, hogy ja, haldoklik, aztán 2020-ban igazából olyan soha nem látott player base lett. Szóval simán lehet, hogy később, most azt mondjuk, hogy jaj, a Fortnite haldoklik, és akkor így aztán mit tudom, 2 év múlva, amikor már így eljutunk oda, hogy ja, amúgy a Fortnite az Roblox szeretne lenni, és akkor nagyjából eléri azt a szintet, és azt mondják, akik már kinőtték, vagy már nem szeretnének Roblox-szal játszani, azok átmennek a Fortnite-ra, mert ott mondjuk újabb ezek a mapok, cuccok, jobbak esetleg, és akkor mindenki átmegy a Fortnite-ra, és gyakorlatilag a Fortnite lesz az új Roblox, vagy Roblox. Fortnite player count. 403 up. Jesus fucking Christ. Na jó, ezt nem vágom, hogy ezek mik amúgy. Én nekem a Fortnite az a Battle Royale, that's fucking it. Tehát júniusban 1 millió volt az average player. Hát amúgy nagy csökkenés volt azért. De gyakorlatilag annyira nem vészes azért. És nézzétek meg, hogy nagyjából megint ilyen 1 millió 1 millió 2. Tehát azért 1 millió játékos, az nem kevés. Jó, mondjuk a Roblox-nál nézzük meg, hogy Roblox player count. Szóval, ha így nézzük, akkor biztos vagyok benne, hogy azért ott kicsit nagyobb számok vannak. Mi a fasz nézek itt amúgy? Roblox stats charts. What the fuck? Top playing now. 7.800.000 aktív. I mean, what? Excuse me! Roblox currently averages over 111 million daily active users. Are we fucking dumb, bro? What? Look at this. Opa. Look at this! 111 millió daily active user! Oké, AI alapú keresés, de elhihetjük ezt? Szopac. Nem igaz, hogy nincsen egy se. Na jó, mindegy, igazából szarjuk le. De az a lényeg, hogy a Fortnite közel sem olyan népszerű, mint a Roblox. A játékos szám kicsit lentebb van, kicsit elhanyagolhatóbb maga a játék, de én egyébként most pont látom azt, hogy visszatérnek a relevanciába. Sajnos a nézőszám is egyre kevesebb lett. Itt van velük a szobában az a relevancia.
Mondjuk ez nem feltétlenül a Fortnite hibája, inkább az, hogy a fiatalok már inkább shortsokat meg TikTokot néznek, ugye ami kevesebb YouTube megtekintést tartalmaz. Ha jobban belegondol az ember, akkor nem gondolná, hogy haldoklik a játék. Oké, kevesebben játsz. Volt olyan idő, amikor kevesebben játszottak. Tényleg az egyetlen egy kulcspont, amit el tudnék mondani, hogy mások lettek az igények, és mások az elvárások, más tartja fent az emberekben a figyelmet, és ez, amit a Fortnite nem feltétlen tud tökéletesen replikálni, vagy tökéletesen alkalmazni a játék során. Most bejöttek ugye a sprite gyűjtögetések, ami eszméletlen jó, tehát ennyire jól még nem is éreztem magam. Gyakorlatilag egész nap pabozok, és a kis gügyüliket gyűjtögettem, nagyon-nagyon jó érzés. Ez egy nagyon jó irány abba, hogy milyen igényei vannak a játékosoknak. De tényleg talán ezt tudom mondani, hogy akik ugye lépnek le a Fortnite-ról és megunják, azok inkább elmennek más csinálni, ez teljesen természetes dolog, az emberek felnőnek. Viszont a kisebbek, akik megjönnének, azok meg tényleg inkább a Robloxot választják. Őszintén a Robloxról is meg... Én szerintem, hogyha itt arról beszél egyébként, és hogyha jól értem, nem csak erről, de hogy erről is, hogy ugye azok a youtuberek, akik eddig Fortnite-tal foglalkoztak, mint a Sunblox, itt volt ugye a videónak az elején, azok az emberek, akik eddig Fortnite-tal foglalkoztak, most már inkább Robloxoznak. Tehát, hogy ők pontosan azt csinálják, hogy követik, vagy megpróbálják követni a trendeket. Tehát amikor te látod, hogy a Fortnite nem kap annyi megtekintést, akkor elkezdesz mással foglalkozni. Igazából ilyen egyszerű. Nincsen ebben semmi egyedi, vagy furcsa, hanem ha most, nem tudom én, világéletemben a Minecraftból próbálnék megélni, majd utána jönne a Minecraft 2, akkor én már nem biztos, hogy a Minecraftból szeretnék, vagy próbálnék, mert ha az már nem kap nézettséget, akkor inkább átmegyek máshová, és akkor legyen mondjuk a Minecraft 2, azt nevezzük most Robloxnak, szóval ha ugyanúgy szeretem csinálni azt is, akkor természetesen megpróbálom követni a trendet, hogy ne süllyedjek az irrelevanciába. Tehát csak azért, én nem vagyok házas azzal az adott játékkal, tehát hogy aki Fortnite-ozik, meg szereti a Fortnite-ot, nem vagy összeházasodva vele, nem kell a végsőkig kitartani mellette, érted? Ez nem egy süllyedő hajó, hogy ott kell maradnod, te vagy a kapitány, és akkor az saját kedvenc játékoddal kell, hogy elsüllyedj, lehet váltani, aztán majd utána, ha megint releváns lesz, visszatérsz, vagy néha csinálsz videót, érted? A saját véleményem, szerintem jelenállás szerint gyökerestül meg kéne változtatni azt a platformot, de alapból az a platform, ami pedofilokat véd, szerintem nem való az internet, és ki kéne törölni az egészet. Fura dolgokat csinálnak, ami sajnos a fiatalabb generációnak nagyon tetszik, szerintem az irány nem jó, és nagyon-nagyon sajnálom, hogy a Fortnite ebbe az irányba szeretne elmenni. $1 milliárd kifizettek UEFN pályákra, ami gyakorlatilag az egész Fortnite 45%-át kiteszik, ami hát tudom, hogy erre van igény, de mégiscsak amit mondtam, ugyan magam tudom ismertélni ennél a témánál, hogy az egyediségét veszti el, amit én nagyon-nagyon hiányolok. Én még mindig azt az álláspontot képviselem, hogy a Fortnite a valaha legjobb játék, és a valaha volt legjobb játék. Fortnite valahol volt legjobb játék? Faszikám. Menj át White-nak a chatjére, és tedd a krumplit zacskóba, bazd meg. Is lesz, nem azért, mert ez volt a legjobb játék. Stop the cap! Innen látszik, hogy jó játékokkal nem játszott. Tedd a krumplit zacskóba, faszi! No way! Ain't no way. Játszani lehetett, hanem overall, amilyen hatása volt ez. De most tényleg egy kibaszott Battle Royale játékra azt mondjuk, hogy ez volt valaha volt legjobb játék a világon? Tehát ha valaki azt mondja a száján, kimondja ezt szavakkal magyarul, hogy mondjuk a Minecraft a valaha volt legjobb játék, azt mondom, hogy tudod mit? Fair enough. Fair enough. Ez a te szubjektív véleményed, lehet, hogy sokan nem értenek vele egyet, de ha megvizsgáljuk több szempontból, a Minecraft valóban egy ilyen játék. Szerintem is egyébként, ez is egy szubjektív vélemény, a valaha volt legjobb játékok közé simán besorolnám. Egy pillanat alatt, gondolkodás nélkül. Életre a Fortnite-ra, bazd meg! Ez olyan gyerekek, mint amikor valaki azt mondja nekem, hogy
A Halálos Iramban a legjobb filmfranchise, ami valaha készült. A Halálos Iramban a legjobb film... Há? Hát ne őrítsél már meg! Így is be vagyok már horpadva. Be vagyok horpadva, bazd meg, ne őrítsél meg, mert tényleg begörbülök, komolyan mondom, ha ilyet mond valaki. A nagy világra, az emberek számára mekkora influencet fektetett ránk, és szerintem a Fortnite-nak még mennyi van 2026, minimum egy 4-5 évet tudok adni, de így megállás nélkül. Nem tudom, mi lesz a jövőben, nem tudom, hogy milyen problémák, vagy milyen más igények lesznek, de én nagyon-nagyon remélem, hogy a Fortnite a saját irányába fog visszamenni, ezt az egész UEFN Robloxifikáció dolgot elengedik, mert sajnos Semmim neked nem kell azt gondolnod, amit ő, de nem kell azért szidni, amit ő gondol. Like... Mikor szittam amúgy? Sorry. Nézd, én nem akarom... És megint, Jézus Isten, megint nehogy valaki azt mondja, hogy kifigurálom ezeket a gyerekeket, meg nem tudom. Bro. Szerintem sokkal hitelesebbek lennének, hogyha a régi gyökerei... Am I doing this wrong? Vagy mi van amúgy? Most komolyan. Jó, a Tokyo Drift az facts. Amúgy a Tokyo Drift az jó. Szevasz, Ax, YouTube. Let's go. Tényleg, srácok. Nem azért nézem ezt a videót, hogy... De tényleg, ne is... De most ne bántsátok. Na, köszönöm. Kitöröltétek. GG. Nem azt akarom, hogy most... Ez nem egy kifigurázós videó, tehát most, hogyha ezt valaki annak gondolja, hogy én kifigurázom ezeket a gyerekeket, meg hogy megalázom őket, az tényleg tegye a krumplit az acskóba, tehát hogy szórakozunk az interneten, holy moly. Őrület. Őrültségek történnek az interneten. Amúgy facts. Ti kértétek rá, hogy reagáljak, bro. Hát de nem, ez ott objektíven rossz vélemény szerintem olyan nem létezik. Semmi baj, graffiti. Én nem akarom, hogy téged bántsanak, én azt sem akarom, hogy őket bántsák, akikre most így reagálok. De bocsánat, visszatérve Tholinak az írására, szerintem tehát objektív vélemény nem létezik. Tehát van szubjektív vélemény, meg van objektív tény. Az objektív tény az, hogy például a fűzöld. És így azt elfogadjuk, érted? Na vissza a videóhoz, sorry, tényleg nem akarok senkit bántani, nem, hogy Jézus Isten valaki azt gondolja, please guys, ne legyetek ilyenek. Erősítenék. Ez nem baj, hogyha implementálnak a mostani játékos igényekből, csak ne konkrétan a Robloxot másolják le. Szerintem még mindig egy nagyon jó játék, én még mindig nagyon élvezem a játékot, és még mindig imádok tartalmat is gyártani. Örülnék, hogyha többen néznék, főleg, hogyha ezt szeretném majd a munkámnak csinálni, mert jelenleg tényleg